Sziasztok! Élőben jelentkezünk innen Bernecéből, ahol is július 15-e van. Reggel 7 óra 13 perc, az idő nagyon jó. És kapcsolak áll a foszok. És itt ül velem Margitai Viktor, valamint Tasi Elő vendégeink. A tábor eddig nagyon jó, most egyébként nagyon korán van nekünk. Mindjárt jön a reggeli torna, pontosan olyan 47 perc múlva. Utána reggelizünk, már fogat is mostunk, igen. Aha. Igen, jó. Utána reggelizünk, majd bejelentkezünk reggeli után is, amikor is a házszemre fog következni. Közben a kamerásunk alszik, hogy nem tudom, és elődött kérdezzük, hogy hogyan, jól aludtál? Aha, nagyon. Alig bírtam felkelni. Valami állat dörömbölt izomból látod. Tényleg ilyen rohadt nagy dörömbölés, értem? Nem vegyék, kombás vagyok. Úgy dörömböltek, hogy az nem lesz. Már jön, mondom, most ez van ilyen? Nem bírom. Neki itt Lacibá. Erdei Lacibá volt, ami dörömbölt. Az. Elég ritka fajta. Állíts kevés van belőle az ország.